Sziasztok! Megmutatom nektek, hogy a kis kínai minikotróval eddig mennyi pénzt sikerül spórolnom, illetve keresnem. Két videót fogok nektek felrakni. Az elsőben megmutatom, hogy mennyit spóroltam ahhoz képest, hogyha egy bérgéppel álltam volna neki az elvégzendő feladatoknak. A második videóban pedig megmutatom, hogy a felrakott YouTube videókkal, ami a kínai minikotróról szól, mennyi pénzt tudtam keresni, hogy működik ez az egész YouTube videós történet. Úgy fogunk számolni a videókban, hogy 50 000 forintos napi bérleti díjat számolok, illetve kivonulás, meg kiszállítás, visszaszállításra pedig egy 30 000 forintos díjat, és ezzel fogjuk megnézni, hogy mennyit spóroltunk eddig az elvégzett munkákon ezekkel. Felül megnézzük, hogy mennyit költöttem a gépre, ugye az is egy fontos eleme ennek a résznek. Na, hát ez volt az első területünk, amivel nekiálltunk a gépnek. 2 nappal fogom számolni a munkaidejét, már csak azért is, mert amúgy a földmunka elvégezhető lett volna 1 nap alatt, de egyéb kiegészítő munkák miatt, kis támfal, kis kerítésbezárás, dörken a kerítése, szóval nem ment volna ez 1 nap alatt az egyéb munkákkal együtt, tehát 2 napig kellett volna kint lennie a gépnek, ami így akkor 100 000 forint plusz oda-vissza szállítás 60 000, tehát 160 000 forintért tettük rendbe ezt a területet. Jó, akkor ezek után nekiálltunk a szikláinkat bepakolni. Ez ugye 2 szállítmány szikla volt, összesen 22 tonna. Hát erre is jó indulattal mondjuk azt, hogy 2 nap alatt be tudtam volna pakolni. Nagyon fontos, hogy én nem tudok úgy dolgozni, hogy az előző etappal együtt 4 napig egyfolytában ezt csinálom. Tehát, hogy én dolgozok, és mellette csinálgatom a dolgot, úgyhogy ez a kibeszállítás ez azért erősen megterhelte volna a büdzsét. Tehát akkor itt is azt számolhatjuk, hogy 2 nap, kibeszállítás, 160 000 lett volna a szikla bepakolás, tehát ahol most tartunk, ez a részhez összesen eddig 320 000 forint. Akkor ezzel a területtel szemben megint csak arról beszélhetünk, hogy 2 napos feladatot végeztem el. Volt egyszer egy területrendezési munka, szintreszedés, akkor a megmagasított vízóra akna mellé visszatöltés, a kis falacska kialakítása, illetve a pálmák területének a síkbaszedése, kiszintezése, illetve a határoló köveknek az elhelyezése. Tehát itt is legalább 2 napos feladatot oldottam meg a géppel, ami akkor megint 160 000, tehát összesen akkor már 480 000 forintnál tartunk. Jó, akkor ezek után következett ez a felső magaságyásos terület, ami egy hosszabb munka, mert több lépcsőben kell ilyen kiegészítő feladatokat csinálni, a kabionfal építését meg kellett csinálni közben, hogy vissza tudjam tölteni, a zsalukőfal építését. Tehát itt igazából nyugodtan mondhatom, hogy 5 napig biztosan kint kellett volna tartani a gépet, annak fényében, hogy azért nem tudok éjjel-nappal ezzel foglalkozni, hanem munka mellett csinálgatom. Hát akkor az 5x50 000, az 250 000, plusz 60 000, az 310 000 forintba egészen biztosan belekerült volna bérgéppel ennek a területnek a rendbetétele, és közben fájt volna a szívem, hogy kint van a gép, és nem tudok vele értelmesen dolgozni. Úgyhogy összesen akkor 480-at tartottunk eddig, plusz 360, 840 000 forint teljes spórolással számolhatunk. Akkor a következő területünk ez a ültetőkosaras terület. Itt hát gyakorlatilag azon kívül, hogy az alapföldmunkát meg kellett csinálni ahhoz, hogy el tudjunk kezdeni építkezni, folyamatosan kint kellett volna tartanunk a gépet, ugyanis ahogy raktuk föl az ültető kosarakat, úgy töltöttük vissza mögötte
a földet, és így haladtunk lépésről lépésre. Egyébként az összes eddig megmutatott folyamatról vannak fönt külön egyesével videók, amiben meg tudjátok nézni részletesen a folyamatot. Szóval ez a terület, ez legalább 3 nap lett volna így kövek bepakolásával, visszatöltögetéssel, tömörítéssel. Hogyha ezt a 3 napot veszem figyelembe, akkor az 150 000, meg ugye 60 000 kiszállítás, tehát 210 000, 8, 42, 10, akkor 1 millió 50 000 forintnál tartunk eddig, ami bekerült volna a bérgép. Már hogyha itt vállalkozói költség gondolkodok, akkor már hát ennek sokszorosát fizettem volna ki csak a munkadíjra, sőt csak a gép munkadíj oldalára, úgyhogy igazából már eddig is jó vagyok, illetve azt nagyon fontos szerintem megegyezni, hogy mikor van egy ilyen saját géped, akkor az, hogy kell valamire 3 percre is be tudsz ülni, az szinte megfizethetetlen. Megemelni vele egy valamit, odébb rakni vele egy valamit, kibontani vele, tehát hogy nyilván emellett a fix összeg mellett még egyéb olyan kényelmet biztosít, ami legalább ugyanekkora összeget ért meg számunkra. Akkor ezen kívül volt nekünk egy ilyen pálmamozgatásos, pálmaveszedéses, illetve elültetéses feladatunk. Erről is van külön videó, hát ez nem tudtam volna megoldani más eszközökkel, tehát így is úgy is hozatnom kellett volna ki rá valami a gépet, még ha csak egy napra is, és ültetéssel együtt bőven-bőven beletellett egy napba, az ültetéses rész, arról még nincs is videó, az majd később fog jönni. Annak ellenére, hogy elbajtottuk a pálmát, még így is azt mondom, hogy ezt gép nélkül, ezt a 600 kilós dögöt mozgatni szinte lehetetlen lett volna. Úgyhogy kihozattam volna erre is a gépet. Egy napra 50 000 meg 60 000 oda-vissza szállítás, tehát 110 000 forintba került volna ez a pálmás sztori, meg a macerázás, meg az időpont egyeztetés, úgyhogy ez így nagyon nagy segítség volt, tehát összesen 1 160 000 forintnál tartunk. Na és akkor jön ez a terület, ez a legutolsó videónak a tartalmában láthatjátok. Ez a füvesítendő legnagyobb területünk. Itt volt eddig a legnagyobb földmunka, sőt, hát az egész munkák során majd itt lesz, vagy itt volt a legnagyobb földmunka. Itt ez szerintem több mint 100 köbméter volt így a méretekből kiindulva, ráadásul többször kellett átfogni, átkarolni, tehát többször kellett ugyanazt a földet megmozgatni. Hát nekem rohadt sok időbe tellett, mert ugye délutánonként, esténként egy-egy órát csináltam, de mondjuk azt, hogy ezt egy 3 nap alatt ezzel a kis géppel meg lehetett volna csinálni, és mondjuk a 4. nap meg a rézsüt, meg a kiszintezést, a pontos beigazítását a területnek csináltam volna meg. Tehát 4 napszor 50 000 az 200 000, meg a kibeszállítás 60 000, az 260 000 forint lett volna ennek a területnek a bérgépes története. Tehát összesen mondjuk 1 420 000-nál álltunk meg. Az eddig elvégzett munkák során, tehát ez az 1 420 000, ez biztos elment volna bérgépre, de inkább több, mert általában alá szoktam becsülni a munkák időtartamát, és hogyha az asszonynak a számítása jön be, akkor másfélszer annyi ideig tartott volna minden, mint amennyire én mondom. Na mindegy, szóval 1 420 000 számoltunk, rengeteg munka van még hátra a kertbe, úgyhogy az 5000 eurós vételárát nagyjából már visszahozta a gép, költeni nagyon nem költöttem le, tehát most nyilván üzemanyagot vettem, de azt a bérgépbe is kellett volna, illetve olajcserékre költöttem szerintem kb. 30 000 forintot. Úgyhogy 1 420 ez a vége, amit eddig spóroltunk azzal, hogy megvásároltam ezt a gépet, illetve azt a macerát, hogy állandóan hurcibálni kellett volna a gépet, illetve azt, hogy számtalanszor húztam le például a feljáró utat, hogy leegyenesítsem, meg rengetegszer használtam egy-egy pár perces feladatra. Ugye szerintem
megérte, majd a végén az egész kertnek lesz még egy ilyen rész, amikor teljesen összeadom az egész megkeresett vagy megspórolt összeget, illetve akkor a következő videóban pedig láthatjátok majd azt, hogy YouTube videózással, abból, hogy ebből a kínai kis gépből videósorozatot csináltam, azzal mennyit kerestem, meg hogy működik ez az egész YouTube-os történet. Na, sziasztok a következő videóban!